Tehát ugye nekünk van egy közösségünk, egy növekvő közösség, azt mondja, hogy 11 éve növekszik ez a típusú közösségünk, és ez egy olyan közösség, ami, nézzük meg, hogy milyen, különbözik a többiektől, mert van egy közös célunk. Tehát mindnyájunknak van egy közös célja, aki itt van. Keressél még olyan szervezetet, amelynek van egy közös célja. Méghozzá nem kis cél, hanem nagy cél. Én életemben még nem találkoztam olyan szervezettel, rajtunk kívül, amelynek volt egy közös célja, és azt az egy közös célt minden ember magáénak vallja valamilyen szinten. Van, aki kevésbé, nagyon, van, aki nagyon-nagyon, de lényeg az, hogy mindenki ezt a célt nem csak hogy magának vallja, hanem mivel cél, szeretné is elérni. Na nézzük meg, hogy mi ez a cél, jó? Tehát ez a cél az, hogy 2035-re aranykor legyen. De mi kell ahhoz, hogy 2035-re aranykor legyen? De nézzük meg először is, hogy mi az, hogy aranykor. Egy elnyomásmentes társadalmi forma. Tehát olyan jelen pillanatban nem tud lenni, hogy elnyomásmentes társadalmi forma, ugyanis a bolygón minden 5. ember elnyomó. És míg az emberek nem értenek ahhoz, hogy hogyan találják meg a környezetükben az elnyomót, illetve hogyan kezeljék az elnyomót, sőt, hogyan távolodjanak el az elnyomóktól, addig az ember nem tud, tehát a szociális ember, tehát a 4/5 sajnos nem tud olyan fejlődést elérni, amit elérhetnének. Tehát ameddig elnyomók léteznek, addig nincs az emberek számára dinamikus fejlődési lehetőség. Ezért csinálták azt, hogy régen, akik fejlődni akartak, azok elvonultak. Teljesen elvonultak a társadalomtól. Tehát olyan társadalomban nem lehet fejlődni folyamatosan. Hogy lehet fejlődni? Így. Tehát nem lehet úgy fejlődni folyamatosan, ahol folyamatosan elnyomást kapsz, illetve ahol az emberek folyamatosan elnyomást kapnak. Márpedig kitől kapnak elnyomást? Az elnyomóktól. És ugye az a baj, hogy a szociális emberek is elnyomoskodnak. Hogy? Úgy, mikor kap egy elnyomást, egy elnyomótól, akkor továbbadja az elnyomást. Ezért nagyon nehéz megállapítani, főleg ismeretek nélkül, hogy kik az elnyomók. De az ember ismeri a szabályokat ezzel kapcsolatban, akkor könnyen, viszonylag könnyen meg tudja állapítani arról a személyről vagy a személyekről, hogy ő valójában most annak hatására elnyomoskodik, hogy elnyomják, vagy ábóvó, tehát úgy magától van egy ilyen belső indítatása, hogy a környezetében lévő embereket elnyomja, már pedig az elnyomók azok így működnek, hogy van egy ilyen belső indítatása, egy ilyen gyerekkorból származó belső indítatás, hogy ő elnyomja a környezetét, illetve a környezetében lévő embereket. Tehát lényeg az, hogy régen úgy küszöbölték ki az elnyomókat, hogy elvonultak. Olyan környezetbe vonultak, ahol nem voltak elnyomók. Tehát mióta ez az emberiség van, minden 5. ember elnyomó.
Tehát ez a szám, ez az arány, ez nem változik. Nem változott az évszázadok, sőt az évezredek során sem. Ezáltal, ha megnézed, az emberiség szellemi fejlődése az ilyen. Tehát némi nemű fejlődést látható, utána visszaesnek, majd fejlődnek, visszaesnek, fejlődnek, visszaesnek. De az egész társadalomra nézve ugyanúgy működik, ahogy az egyének fejlődnek. Na most én létrehoztam egy elnyomómentes közösséget. 2011-től alakult ez ki, de mikorra? Hát gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy az elmúlt 7-8 évben már nincsenek elnyomók. Tehát ugye én régóta építek közösséget, de előtte nem ilyen típusú közösséget építettem, hanem anyagra épülő közösséget, és hát ott ugyanúgy megjelentek az elnyomók, és minden 5. ember elnyomó volt. De mióta elkezdtünk a szellemiséggel foglalkozni, azóta kimaradtak azok, akik hajlamosak voltak az elnyomásra, sőt azok is kimaradtak, akik szociális emberként elnyomoskodtak, és maradtak azok a személyek, illetve azok jöttek, mert ugye a többségben azok vannak, akik túlnyomó többségben, akik azóta jöttek, akik nem elnyomók. És ezáltal, mivel én szinte kizárólag olyan emberekkel kommunikálok, akik itt vannak, ezáltal ugye azok, akik hasonlóképpen működnek már, hogy szinte kizárólag azokkal kommunikálnak, akik itt vannak, azok tudnak fejlődni. Mert nem kapnak ebben a környezetben elnyomást. Igen ám, de neked van egy életed. Egy olyan életed, mint az átlag embereknek. De lehet, hogy te nem átlag ember vagy, hanem átlag fölötti, de akkor úgy is mondhatnám, mint az átlag fölötti embereknek. Az azt jelenti, hogy az átlag alatti emberek is, az átlagos emberek is, meg az átlag fölötti emberek is ugyanezt az arányt kapják, hogy a környezetükben ott vannak az elnyomók, márpedig minden 5. ember az elnyomó a környezetedben is, akár tetszik, akár nem, akármilyen jó ember valaki, akkor is ott van a környezetében, ott vannak az elnyomók, és nem tudod őket megállapítani, hogy most konkrétan ki lehet az elnyomó. Valami sejtésed van, biztos, de megállapítani nem tudod, mert arra konkrét módszer van, hogy hogy kell megállapítani. Szóval a lényeg az, hogy én nekem elegem volt az elnyomókból, ami annyit jelent, hogy nagyon sok elnyomást kaptam, ugye egészen mondhatjuk azt, hogy 2008-ig, tehát 8-ig, és onnantól határoztam el, és elkezdtem megvalósítani azt, hogy kell egy olyan környezet, ahol az ember mentesül az elnyomóktól. Teljesen mentesülni nem tudsz, mert van egy állami hatalom, és vannak jogszabályok, törvények, stb. Rendeletek, de az a nem mindegy, hogy a környezetedből kapsz elnyomást vagy sem. Tehát az a nem mindegy, hogy a mindennapokban kapsz elnyomást, és milyen sűrűn kapsz. Márpedig te mondjuk egy munkahelyen dolgozol, vagy létrehoztál munkahelyet, most ebből a szempontból mindegy. És ha te szuper vagy, aki létrehozott egy munkahelyet, és pár emberrel dolgoztál, akkor lehet, hogy ki tudtál választani olyan embereket, akik nem elnyomók. De a kollégáidat, ami azt jelenti, hogy ha egy munkahelyen dolgozol, nem tudod kiválasztani. És én nem nagyon láttam olyan, mondjuk interjúoló
alkalmazottat, aki felvételiztet. Én nem nagyon láttam olyat, hogy értene ahhoz, hogy hogyan szűrje ki, hogy valaki elnyomó vagy sem, márpedig felvételkor nem lehet kiszűrni, hogy valaki elnyomó-e vagy sem, hanem majd akkor lehet kiszűrni, hogy valaki elnyomó vagy sem, hogyha már együtt működik az emberrel. Oké? És ezáltal ugye a munkahelyeken egyszerűen kizárt, hogy előre kiszűrjenek olyan embereket, akik nem elnyomók. Na most már pedig, ha te olyan emberek közt vagy, ahol minden ötödik átlagosan elnyomó, akkor ez azt jelenti, hogy ezzel kapcsolatban van egy szabály. Ott az emberek nem boldogok, ahol jelen van az elnyomás, mert az elnyomók bőszen tevékenykednek azon, hogy ne legyél boldog. Világos ez? Tehát nekik az ad örömöt, hogyha te rosszul érzed magad. Világos ez? Hát így működnek automatikusan, ilyen ösztönből, de nem így születtek, csak mondanám, mert nem így születtek, hanem olyan mértékű elnyomást kaptak gyerekkorban, hogy ezáltal lettek elnyomók. Persze vannak olyanok is, akik nem gyerekkortól elnyomók, hanem felnőtt korban alakult ez ki, de ez ritka. Tehát ez ritka. Szóval a lényeg az, hogy ami ezzel kapcsolatban vannak szabályok. Például valaki teljesen jó szándékkal elmegy dolgozni egy olyan munkahelyre, ahol neki elnyomói tevékenységet kell végeznie. És ezt mondjuk lehet ez egy rendőrség, vagy egy katonaság, vagy egy adó ellenőrzés, adóosztály, stb. Stb. És ha 2 évig csinálja az elnyomóskodást, onnantól kezdve elnyomó. Oké? Tehát egyszerűen beivódik az ösztöneibe az elnyomóskodás. És onnantól kezdve úgy kezd el működni. Tehát ezért, hogyha valakinek van egy olyan gyereke, aki éppen pályaválasztásban van, ilyen munkahelyre még véletlenül sem menjen el. Jó? Tehát ne támogasd a gyerekedet, hogy ilyen munkahelyre menjen dolgozni. Jó? Tehát lényeg az, hogy még egyszer mondom, a legfontosabb szabály ezzel kapcsolatban az, hogyha az emberek nem boldogok, azért nem boldogok, mert az elnyomók bőszen dolgoznak azon, hogy ne legyenek boldogok. Világos ez? És ezért ugye mi a megoldás? Hát vagy az a megoldás, amit a évezredeken keresztül csináltak emberek, hogy fogják és elvonulnak a világtól. Most is csinálnak ilyeneket. Hogy fogják és elvonulnak. Mit tudom, elmegy egy tanyára családjával. Érted? És akkor próbálja magát elszeparálni a külvilágtól. Igen, de az a baj, hogy nem tudja teljesen elszeparálni magát a külvilágtól, és nem tanulta, hogy kezelje, ha találkozik az elnyomókkal, vagy éppen egy szociális személy elnyomóskodik vele szemben per pillanat, mert hogy éppen őt is elnyomták. És akkor gondold végig, hogy tudás nélkül az emberek vajon hogyan kezelik ezeket a helyzeteket, és mit lehet tenni, hogy az ember jól érezze magát a bőrében, mert pedig azért nem érzik, még egyszer mondom, az emberek jól a bőrükben, mert elnyomják őket. Oké? Az én küldetésem elég érdekes, mert nekem egy kicsit ilyen emberiség megváltó küldetésem van. Nem kicsit, hanem nagyon, csak úgy mondanám. és ezért, mivel ez a küldetésem, ezért kellett létrehozni egy olyan közösséget, ahol az elnyomók baromi mód nem tudnák jól érezni magukat, ezért be se jönnek.